Namaste. Namaste. So, how was the break? Milyen Was volt there a break? a szünetetek? Volt-e szünet? Was there? Volt-e egyáltalán szünet? From being? Megszakadt-e valami a létezésben? Did we have a break from experiencing? Volt-e szünet a tapasztalásban, az érzékelésben? So, my role sometimes, Az a szerepem általában, my role sometimes is to shake you up. hogy felrázzalak, To shake you out of kirázzalak beliefs or a régi hiedelmeidből, concepts which we sometimes believe in. koncepcióból. And maybe I did it a bit, or maybe not, I don't know. Lehet, hogy ez már megtörtént, de az is lehet, hogy még nem. Because it's really not about that to really agree with me on everything. Nem arról szól ez a történet, hogy itt mindennel egyet kell értened, Nitya amit elmondok. maybe has Nitya, amit mond. some knowledge. Lehet, hogy Nitya az, aki mindent tud, knowledge. valami különleges tudással And I better rendelkezik. believe it's true. És jobb, hogyha elhiszem, amit mond, igazként ismerem el. So maybe we sometimes prefer to believe than to investigate. I don't know. Néha Maybe. azt választjuk, hogy elhisszük, vagy pedig azt is But választhatjuk, hogy Now megvizsgáljuk. I have a question like how was it for you? How is it De for mégis you? az a kérdésem And felétek, hogy if- milyen nektek ez most, milyen And volt, if you have some és ha van bármilyen some doubts or questions or points kétséget, which are kérdésed, pontok, amik unacceptable. elfogadhatatlanok, Unacceptable. teljesen elfogadhatatlanok. Maybe. Talán van olyan, Or maybe something else. I vagy don't know. bármi, nem is So tudom. it's your turn now. Ez most Your move. ti mozdulhattok most bármit, hogyha Who meg wants to szeretnétek. start? Ki az, aki esetleg el szeretné kezdeni? It's not really a question, it's just a kind of problem that I have. Yeah. Nem Can you igazán take the mic because Nem igazán egy The mic, kérdés, yeah? amit szeretnék mondani. I'll do the short. Rövid Yeah, lesz, it's okay, it's de okay. inkább egy probléma, amit szeretnék. but we will hear better. Ez csak amiatt van, hogy jobban halljuk, hogy amit mondasz. Yeah, so every time when I wake up in the morning, Minden alkalommal, amikor fölébredek reggelente, I feel very stressed. nagyon stresszesnek érzem magam. So you wake up and first thing is like contraction in the body Yeah. and you Tehát, feel hogy stress? fölébredsz, az első dolog egy összehúzódás érzés a testben, és az, hogy stresszesnek érzed magad. Yeah, and this is very strange because normally Nagyon I don't have any problem mert during the day. általában a nap folyamán nincsen semmilyen problémám. So I feel myself calm and relaxed all the day. Nyugodtnak és relaxáltnak érzem magam a nap folyamán, And this is not artificial. This is és ez nem how I mesterséges. feel I am really. Ez általában így érzem magam. And I try to get rid of all the things that make fear of me. És próbálok megszabadulni minden dologtól, amitől félhetnék. Yeah. For example, I don't see any news on the television. Nem I'm nézek not például híradót, vagy really nem interested in the social híreket. media and that kind of stuff. A social médiát sem követem, és ilyen dolgokat, amik fölzaklathatnak. I have a good family and so everything A seems to be családommal good is for me. minden rendben Yes. van. Tulajdonképpen minden rendben van körülöttem. And despite I És ennek feel this ellenére stress, érzem ezt in the a morning, stresszes állapotot I don't a know how to get rid of this. reggelente, és nem tudom, hogy ettől For hogy how long you have szabadulhatnék it? meg. Pardon? For how long you have Milyen like that? régóta érzed ezt?
Just a couple of months, maybe. Egy pár hónap Just óta couple of talán. months. Csak egy pár And how hónap. do you sleep? Hogyan alszol Very általánosságban? well. I Very love well. to sleep. Yeah. Nagyon jól, imádok aludni. Yeah. So it's just in the morning, and how long? Yeah, it's just in the morning. Ez a reggelekről szól, ezek It szerint igen. disappears in half an hour roughly. Körülbelül fél Not óráig bad, tart. Nem is rossz Actually, not egyébként. bad life. Nem egy rossz életed Just van. half an hour a day Fél óra naponta, of suffering. egy Actually, pici szenvedés. actually, it's Nem not is bad. rossz. Nem? I mean, I think it's even like many people would like to have Sok like ember that. lehet, hogy irigli But ezt he az says even életet. this half an You turn hour, it very positive. Nagyon pozitívan But he says- állított be. even this half an hour, it's too much. De te azt Come mondod, on. hogy ez a fél óra is It's sok. too much. I mean, I'm joking a bit. Kicsit But viccelek also not. természetesen, de egyébként Just viccelek see is, meg nem 24 is. hours. Ha az See egész 24 24 órát hours, and you say- nézzük, It's quite alright. rendben lehet akár. Yeah, but I also noticed that during the day I lost the enthusiasm that Azt is normally a ész- child can feel. Észrevettem, Okay, hogy a nap yeah, folyamán yeah. elvesztettem azt az érdeklődést, amivel egy gyerek néz a Yeah. világra. Yeah, and you know it's really important for us to inquire this Igen, fear which comes Ezt out, meg kell vizsgálnunk azt a this félelmet, anxiety ami which shows up in the feszültséget, morning. ami megjelenik reggelente nálad. It's really good time to investigate Ez a while legjobb it's happening. időpont, hogy megvizsgáljuk, amíg tart. Because if you can check, all of you Mindannyian egyébként leellenőrizhetitek, can investigate this way megvizsgálhatjuk ezen a straight módon. in the morning when you wake up. Egyenesen reggelente, amikor So, for fölébredünk. instance, when you go for a sleep Például, amikor ugye lefekszünk at aludni, night, when you go for a sleep, esténként lefekvés előtt. like say to yourself that Mondd azt magadnak, before falling asleep, that when you wake up, mielőtt you really elaludnál, want to be present of hogy what's amikor happening. fölébredek, Really akkor that nagyon you just tudatosak have akarok this lenni arra, intention, hogy mi this inner történik, feeling ahogy that fölébredek. you wanna Legyen meg ez know a or see szándék. or understand what's happening in the morning. What is the Tényleg meg akarom process? érteni, tényleg meg akarom látni, mi a Maybe it folyamat. will not, the understanding or seeing and the clarity will not come on the first try. Nem Maybe biztos, hogy not. az első But próbálkozásra just give it a megérkezik a try for a tisztaság couple of és a days, megértés, at de egy least. pár napig esetleg próbáljuk So- meg ezt, So hogy így you are vizsgáljuk meg going a to bed reggeleket. Tehát mielőtt ágyba mennénk, and say to yourself, I really fogalmazzuk want meg to be magunk present in the morning, számára, first hogy thing. nagyon tudatos szeretnék lenne arra, hogy fölébredek, és az utána levő időszakra. Because then this information gonna come to you. Mert akkor by ez az itself. információ önmagától megmutatja majd magát. Because if you will not do it this way, Ha nem ilyen módon közelíted meg, you might not even acknowledge what's happening in the nem morning. biztos, hogy Because the nem mind fogod will pop tudatosítani up magadban, mi immediately történik. and already talking happens. És Anxiety happens already. a feszültség már ott lesz esetleg, és már elkezdődik ez a I fejben remember I was történő doing this experiment hangosság. myself, Ezt én magam is elvégeztem, ezt a fajta kísérletet, and what came to me was és ami tisztává vált számomra ezáltal, it was actually very surprising nagyon meglepő volt az eredménye. because I saw that Azt láttam, when I woke up in the morning, hogy amikor fölébredtem, maybe couple of seconds közvetlenül utána, after waking up, egy pár másodperc az when I ébredés open maybe után, my eyes or I kinyitottam a szememet, acknowledge that I'm awake, és egyáltalán tudatosul bennem, hogy ébren for a vagyok. split second, Egy tört very másodpercre, short time, nagyon-nagyon rövid pillanatra silence. csönd volt. nothing. Semmi. Was not even yet this anxiety and this Még bad ez a feeling. feszültség, vagy ez a rossz érzés sem volt még ott. And then I could really see when És azt is And látni how tudtam, hogy hogyan this és inner mikor bad feeling show up. jelenik meg ez a belső kellemetlen érzés. It came with me idea. És akkor Me and jelent the meg, world. amikor a világ Me és and az, my life. és az az élet, az az ötlet, Me hogy and én this life. és az én világom, ez az életem, amikor So ezek actually this is fölépültek. memory. Tehát tulajdonképpen ez csak egy visszaemlékezés, memória. Memory in the concept which Visszaemlékezés shows up habitually. koncepcióként, ami szokásszerűen megmutatkozik. So like this is meditation actually. Ez meditáció valójában. So in meditation
We are not changing states. Meditációban nem állapotok közt vándorlunk. We are just witnessing what's happening by Csak egész itself. egyszerűen tanúja vagyunk annak, ami történik, zajlik. So in this kind of witnessing, Ebben a típusú tanúságban, we might észlelésben understand how the brain works, megérthetjük az elmének how működésének our conditioning folyamatait, works, a kondicionáltságnak a and működését, what ideas are basic for us, for és instance. hogy milyen elképzeléseink And vannak, it's exactly the same way amik in the morning. beépültek. És ugyanez zajlik le a reggeli ébredés You will notice folyamán that is. this is just a habit. Észre fogod venni azonnal, hogy ez csak egy megszokás. And also, while this is happening, És mi alatt ez just történik, stay present. csak egész Don't egyszerűen change it. legyél jelen, ne Don't akarj run away from megváltoztatni it. semmit, Don't try to elbújni get sem rid of kell, it. nem kell megszabadulnod Do tőle, nothing. semmit se kell tenned. Then only you'll see what kind of concepts actually Akkor is there valójában for you. látni fogod ezeket a koncepciókat, amik léteznek benned. Because all of us, we might have a different spot. Mert mindannyiunknak What különböző makes us suffer? pontjaink vannak, amik Or cause szenvedést the fear or okozhatnak anxiety. nekünk. Vagy amik az okai But annak, if you'll hogy be having this intention in the nyugtalanok night, vagyunk, vagy at some félelmeink point vannak. you will understand it for yourself. És ha ezt látod magad then számára, akkor meg tudsz when bizonyosodni you róla, see hogy it, ez hogyan működik nálad. És don't amikor try látod, to manage this. ne próbáld meg ezt az egészet Just leave átalakítani, vagy foglalkozni vele, csak hagyd úgy, ahogy van. And the understanding És maga a or megértés, easiness will come by itself. és a megértés és a megkikönnyebbedés majd önmagától megérkezik. Because we can't figure out the exact cause of it now. Mert nem It will be just találhatjuk ki mental. mindennek az okát, az egy You will mentális see the folyamat process, lenne. and that will be really good Tulajdonképpen thing. azáltal, hogy látjuk a observe. folyamatot, ez a megfigyelés már elegendő. Okay. Thanks. Thanks. Rendben, köszönöm. Én is köszönöm. Én csak az Úrhoz szeretnék kapcsolódni. I just would like to connect with the words that the gentleman said before me. Tulajdonképpen nekem is már hosszabb idő óta reggelente ilyen szinte belső remegéssel For some time in the morning, I have this trembling in the morning inside of me when I wake up. Igazából először így kicsit a félelemhez kapcsolódott, First it was connected with the fear, de igazából igyekeztem nem címkézni, but I tried not to label this happening. És tulajdonképpen tényleg csak így a megfigyelő állapotába, And only stay as the witness. állapotából néztem. And from this witness position, just to see it. És tulajdonképpen nagyon-nagyon sokszor mostanában is megjelenik, Many times lately, it also came like this, de nem kapcsolódik semmihez. but it doesn't connect or can't connect with anything. Csak van egy tényleg egy Can't belső connect. remegés, There is only the trembling that is watched, és figyelem, és nem and I tulajdonítok watch it. neki Yeah, and I watch, jelentőséget. but I don't take too much attention there or Okay. importance. És tehát végül is így már nem probléma számomra. So for me, this way doesn't cause a problem. Tehát nem keresem az okát, hogy So I'm not miért. also not searching for the causes why it's happening. Okay. Okay. Ennyi, meg még azt szerettem For volna this mondani, topic, that's it. hogy, And you feel fine with it, yeah? hogy Jól érzed magad ezzel? már nincs vele problémám. Yes, I don't have any problem Cool, with it. perfect, okay. Nagyon jó, ez tökéletes így. Hogy így reggelente, ahogy az előbb And mondtad, also, as you said, during the waking state, in Tehát, the hogy- mornings, tehát ugye megébredek, I wake up. igen, ahogy bekapcsol itt ez a remegés, de Sometimes this trembling still comes, ahogy így figyelek, úgy egyszerűen észreveszem, hogy úgy but as I just watch, mintha betöltene a program, és akkor seems like my program is már tudom, loading hogy in. milyen nap van, And then de I nem start kell to know dolgozni, that this is stb. the day, I have to go to work, and Yeah. Tehát, hogy így tényleg így látom, hogy így ilyen másodpercek but I alatt see betölt. this in a few seconds. It's just uploading. Csak ennyit szeretem. This is all my comment to this. Great. It's like that. Tökéletes, jó így. Good.
Jó. The mind always wants to have some strategy. Az elmének mindig szüksége van egy stratégiára, szeretne valamit. We go to live and like this. Amikor élni akarunk, akkor ő mindig így áll hozzá. How to live? Hogyan éljünk? What if we could take it off? És mi lenne, hogyha az egészet csak elengednénk? Legalább itt engedjük el. To have no clue. Hogy semmi, nem legyen szükséges tudnunk valamit. Really, to have no clue. Mi van akkor, hogyha nem értünk semmihez? Nincs. Do we have to know how to dance? Szükségünk van arra, hogy tudjuk, hogyan kell táncolni, hogy elkezdjünk táncolni? And we can just see what happens. Vagy csak egész egyszerűen hagyjuk, hogy kibontakozzon, amit szeretne. Vagy először tánciskolába kell járnunk hozzá? I mean, the children, they just... A gyerekek, azok csak nyomják. And we think, will I do it right? És én meg elkezdek gondolkozni, jól csináltam? Can I move like this? That will look stupid. Mozoghatok így? Hogy nézhetek ki? És akkor mi van? For whom? Kinek a számára? Ki gondolja ezt? For myself, of course. De hát részemre, én természetesen. For others. És mások mit gondolnak? So we take those opinions of és ezeket ours a véleményeket, and others amiket seriously. én fogalmazok meg, vagy mások fogalmaznak meg rólunk, teljesen komolyan vesszük. Same way we want to have a strategy for living. Ugyanígy szeretnénk egy stratégiát arra, hogy hogyan Even kellene for élni. enlightened life. Még azt is, hogy milyen lehet a megvilágosodott élet. Okay, I'm talking again, now it's your turn. Már megint én beszélek, de ez most a ti sorotok. Nyugodtan, ha valamit szeretnél, akkor... Hi, could you please speak about falling away of self, or about falling away of the self, tudnál beszélni attól, falling away of the self, yeah? Yes, or observing az önvalótól eltávolodni és észlelni az én vagyokság érzését. Because after I had realized that everything is infinite consciousness, arra, hogy minden a végtelen tudatosság, and actually there is no dividing line between the inner and outer, megkülönböztető vonal a külső és a belső között. And it's also quite clear that és az is teljesen világos, that the experience, the seeing, feeling, sensations, érzések, érzetek, and the knowing és of them are made of this infinite awareness. Minden a végtelen tudatosságban jelenik meg. However, after that I still had a little voice in my head. Még mindig ott van a fejemben egy hang. Yeah, that just wait a second, because várj egy pillanatot. Who is this I which claims ki az az én, aki azt állítja, that I am infinite consciousness? Hogy én a végtelen tudatosság vagyok. Ez az elme természetesen, aki ezt mondja. Az elme mondja ezt, ő jelenti ezt ki. Whatever is saying mind, even if it's the most profound concept. Bármi is, ami elhangzik, az elme által hangzik el, még hogyha a legmélyebb just don't take gondolat a concept is. Literally. Ezt a koncepciót ne vegyük szó szerint. So on the, let's say, on our way or on our search, az utunkon, a keresésünkön nevezzük így. We have some realizations. Vannak realizációink, like megtapasztalásaink, mint ahogy te is leírtad. But then you said, and then I have this little voice azt mondod, which hogy says, itt van ez a kis hang a fejemben, ami ezt mondja. Describe it literally. És szó szerint and leírtad, this voice says hogy that. azt mondja, ez a hang. So this voice says that. Ez a hang ezt mondja, ezt állítja. So how to check if it's true or not? Hogyan tudom leellenőrzni, hogy ez igaz, valós-e vagy sem? The word water, let's say I have the word water here.
Hogyha itt van mondjuk ez Is a it wet? szó, amit ide írok, hogy víz. Is it wet? Ez maga, ez a szó, ez vizes? No. Nem. I have a word awareness here. Itt van maga egy táblára írva, hogy Awareness. tudatosság. Is it this awareness I'm speaking about? Ez az, amiről beszélek? Nem. I have the word infinity. Itt van a végtelenség. Infinite self here. Itt van a végtelen önvaló. This is just a word, no? Ez csak egy szó, nem igaz? Egy kifejezés. And I'm not diminishing your realization now És here. ezáltal nem akarom kisebbé vagy lealacsonyítani a te Because there is megélésed, clarity about tapasztalásodat. those things. Mert van világosság is ezzel So kapcsolatban, the clarity igazság. about those things is one thing. Tehát And claiming the things is the other thing. Tehát állítani valamiről valamit, az egy dolog, de maga az igazság tartalma attól még ott van. What mind says seriously. Tulajdonképpen semmit se kell túl komolyan vennünk, amit az elménk állít vagy mond. If I say I am God. Hogy én azt mondom, hogy én Isten vagyok. I'm God. Én Isten vagyok. What I really mean. Mit értek ez alatt? That I am God. Hogy én Isten vagyok? This body? Ez a test? Or this actually, this soul A is lélek? God? A lélek az Isten? I mean, this soul or body more God than test, this? Vagy ez a or lélek az jobban or Isten, mint ez a test, vagy az a lélek, vagy az a test, vagy az a lélek, vagy bármi más? No. Nem. So we intuitively might know Intuitív módon ismerhetjük, what we point to. Hogy mire utalunk, mire akarunk rávezetni. To the source. A forrására mindennek. But this is not word source. De ez nem egy címke, nem egy szó maga az, hogy a forrás. But how can you experience this source directly Hogyan tudod direkt módon megtapasztalni ezt a forrás? The sense of I am, a filter nélkül, anélkül az érzet nélkül, hogy én vagyok. Adya Shanti úgy nevezte, hogy az önvalónak a reflexió, a visszatükröződésnek cselekedete. Amikor ez a tudatosság még mindig egy entitásnak, egy alaknak valakinek Csak akkor, hogyha a figyelmedet oda viszed. And only if you just a thought that csak egy gondolat if ez? you pay attention there first. Csak akkor, hogyha a figyelmedet oda viszed. And if you expect this to be something. És ugye úgy képzeled ezt az egészet, hogy ez valami. And if you expect this to be something, or you expect some kind of diminishing of everything. Vagy van egy elképzésed arról, hogy minden egyszer csak szertefosztik. Ez is csak egy koncepció lenne, nem igaz? I'm not saying that, for instance, tomorrow you will not feel super light and fantastic. I'm not saying that. Magadat I'm just saying that all of us sitting here right now, de mindannyian, akik itt ülünk most, are perfectly fitted to awareness. Tökéletesen megfelelőek a tudatosságra. No step Nincsen következő lépés. No step backward, sem előre, sem nothing hátra. To change. Nincs semmi sem, amit meg kellene változtatni. It's just our mind dreaming. Ez csak az elménkben létezik. This big realization and maybe this bigger van ez a nagy realizáció, még nagyobb realizáció. Ki képzeli el mindezt? Where am I now? Hol vagyok akkor most? This is a side talk. Side talk, not ez important. egy oldalsó beszél, de nem fontos. Mintha csak beszélnek hozzánk a szélről, de nem muszáj odafigyelnünk, nem fontos. Eventually we will végső soron we will be fascinated by these things for a while. Valószínűleg fölkelti az érdeklődésünket ezek a dolgok. Mindaddig, amíg elegünk nem lesz belőle teljes mértékben. And you will stay here and now. És with akkor itt maradsz a is. mostban, és bármi is, ami itt van. Because the self is not a part. Mert az önvaló az nem that részekből what we áll. are is not an inch apart from this moment. Ami mi vagyunk valójában, az nem különbözik ettől a pillanattól. It's just mind dreaming, you know, even on subtle level of enlightenment. Kivetítései, még arról is, hogy milyen szintjei vannak a megvilágosodásnak. Because I can tell you, come. És akkor azt tudom mondani, hogy gyere.
Nagyon jó. But where I was here, de amikor ott I was here as well, no? Ott voltam, here, nem? and here, de itt and és here, itt és and itt here, és itt és and itt. here, and here, and here. But our mind says, but this is so nice. De az elme azt mondja, don't fall in love too much, because then you will suffer. De én azt mondom, ne essél túlzottan szerelembe ezzel, mert Always. megszenveded. Awareness is always present. Always, A tudatosság always, mindig always. itt van, mindig, So mindig here, itt van. here, Itt is itt van, here, itt is itt van, here, itt is itt van, és itt is itt This van. also. Ott is ott van, és then. aztán ott is, és ott is. That's why we can rest from trying. Ezért elpihenhetünk meg attól, hogy erőfeszítést tegyünk. És pihenhetünk. To attempt to be somewhere. Vagy pedig arra, hogy tegyünk That's why we don't kísérletet, hogy have valahol to do máshol a legyünk. slight move. Nem kell egy mozdulatot se tennünk, To understand what we are. Nem kell ahhoz, hogy megértsük, hogy mi vagyunk valójában, But in nem kell semmit se we have tenni. this really cool words A like spiritualitásban rengeteg szuper supreme. szót találtunk ki. Supreme, legfelsőbb, abszolútum. infinite. Végtelen, határtalan. What else? Mi God. más? What else? Isten. What else we have? Milyen fogalmak vannak még a spiritualizmusban? Like a big words. Nagy-nagy szavak. Enlightenment. Megvilágosodás. For chosen beings. De csak a kiválasztottaknak. What else we have? What? Eternity. Eternity. Of course, those words make sense. They make sense. Persze ezeknek a szavaknak van értelmük. The thing is, they are here, right now. De az az igazság, hogy ebben a pillanatban itt és most jelen vannak, itt vannak. Right now. Itt és most. So this waiting for something else Ez a has to... várakozás arra, hogy valami más legyen. Here now. Itt és most. The mind wants to know and then... Az elme szeretnéd, hogy Rests. tudja, de aztán utána megpihen. Want something else? Megint valami más szeretne, de And you megpihen. just rest. Csak pihen. And it will be many times, maybe it's normal. Sokszor megtörténhet ez Until normális. you will just notice, you will be sitting and... Ja, még csak ülsz és What's witnessing that? mi az, ami mindennek tanulja, ami észleli az összes ilyen jellegű I mean, what's megnyilvánulást? there for this to happen? Mi van ott elsősorban, hogy ez egyáltalán megtörténhessen? Or we started this nice experience. Vagy pedig elkezdtük Let's say it's so light. ezt a lágy, kellemes So cool. megtapasztalást, nagyon élvezzük. And something in us says, of Valami course. bennünk azt mondja, Yes, this is persze, it. ez az. Thanks God, this is Hála it. This Istennek, is it. ez az, Thanks, megvan. thanks. Köszönöm, This is it. köszönöm, ez az. But can you keep it forever like that? De fönn tudod tartani így, örökké? It will be hard. Nehéz lenne, nem? And then it changes És because you aztán know megváltozik. it just changes because the weather changes Megváltozik, and ugyanúgy, mint az időjárás sem állandó. Ez things is in cosmos változik. changes. A kozmosz is változik. And the general feeling on Earth is anxiety, let's say. Hát az általános And érzés you a might Földön oh my God, I lost it. nyugtalanság, és amikor ez újból előkerül, now. akkor elvesztettem. I was enlightened Eltűnt. Megvilágosodott and voltam, now I'm not. de most már nem. Bad. Ez nem jó. Bad. Ez nem helyes. Oh my God. Istenem, miért? All just mind dream, no? Minden csak az elmében zajló álmodás. So if we will look at states and we Hogy want to állapotokat prolong one vizsgálunk state meg, és egy forever, állapotot meg szeretnénk nyújtani, hogy az örökké tartson. it's very hard job. Nagyon-nagyon nehéz munka. Very tiring. Nagyon fárasztó és nehéz.
Or if we even, and same with understanding. For instance, mint a megértéssel, például you have a nice insight. I mean, you come up with like really like, oh my God, wow. És azt mondod, hogy Istenem, cool. Hát ez szuper. Oh, wow. Ez aztán eszméletlen wow, volt. Oh my God, this is it. Elképesztő, ez az. And the next day, másnap, for instance, you wake up például fölkelsz, and you forgot, or it doesn't sound like the same for you. Vagy nem is ugyanolyan most már. Then you want to go back to this, vissza akarsz menni ez a wow érzéshez, de most már nem olyan vonzó számodra. Because it's another day. Mert most már ez egy másik nap. This is gone. Ez már tova tűnt. And then you have another. És aztán van még egy. And it's like, még egy. And this is so amazing that you fall in love with this and you say, this is it. Vele. Ez az. Like megvan. With this, how was it with this narcissus flower, yeah? The story of Narcissus, you know? Narcissus flower. Virágnak a történetét. So he was looking into water. Belenézett a vízbe, and he és a tükröződésbe meglátta magát, a tükörképét. He said, I'm so handsome. És azt mondta, hogy azt a mindenit, de helyes vagyok. This is me, I'm so handsome. Nagyon helyes vagyok. Jó képű. And he thought he's in this water, but it was just an image. És azt hitte, hogy ott van a vízben. So this is the same with us, what we do. Ugyanez igaz ránk is, mi is ugyanezt csináljuk. We fall in love with something which is temporary, with a concept, let's valamivel, ami egy koncepció, vagy ami csak időleges, egy állapottal, egy elképzeléssel. This room, for instance. Vegyük ezt a termet például. Imagine this room. Képzeljük el ezt a gyönyörű termet. This group came to this room. Ide jött ez a csoport most. For 2 hours, itt ülnek 2 órát. Another 2 hours, and még gone. egy 2 órát, aztán elmennek. Tomorrow morning, holnap reggel, maybe similar groups comes. Valószínűleg ugyanolyan egy csoport. Ülnek itt egy keveset, on elmennek. Monday, Buddhist group gonna come. Buddhista csoportok jönnek, ülnek, meditálnak. And gone. Aztán elmennek. Something is constant here, no? Valami mindvégig jelen volt, nem igaz? Itt volt. Just this room is simply there for events to happen. A terem egész egyszerűen lehetőséget ad eseményeknek, hogy itt kibontakozzanak, vagy egy eseményeket tartsunk. For realizations. Realizációkra. And even this room. Oh my God. Ez a terem this is. Room ez a terem. Atya has Úristen. even quite an experience, no? Ez because is maga egy micsoda this room is witnessing of enlightenment experiences. Ez a terem minden egyes megvilágosodást megtapasztal, amit benne lezajlik. How it can fit it? Hogyan fér bele mindez? All of it. Az összes. Profound. Mélységes, is it nem suffering? Igaz? Or is it saying, oh my God, does this room saying like, oh wow. Úristen. Oh wow, look at this. Ezt nézd meg. Please don't go. Ne menjetek még. Please don't go out from this room. Ne menjetek ki ebből a teremből, maradjatok még. Or is saying, vagy azt yes, mondja, cool. Királyság. This is it. Ez az. And we have the same quality of this room inside. És ugyanez a természet bennünk is megvan, mint ami a teremben is megvan. Ugyanazok a minőségek. Identical quality we have teljesen inside. azonos the quality of heaven, like a mennyországnak a minősége. The clouds, ugyanúgy, mint az ég észleli a felhőket, a repülőket, mindent, ami megjelenik all rajta. Experiences. Mindent megtapasztal és right észlel. now we have the same quality inside. Ugyanezeket a képességeket, minőséget mi is tartalmazzuk. Exactly the same. Teljesen azonosak. The space which can survive everything. Van egy tér, ami mindent túlél. Which sees no problem. Mi nem lát semmiben se problémát. And doesn't have to know anything.
És nincsen szüksége rá, hogy bármit is ismerjen. We have this quality inside of ourselves. És vegyük észre, hogy ez a minőség mi bennünk is ott van. Where everything can pass through us. Ami rajtunk ezen keresztül mindennek megengedi, hogy tova haladjon. Where there is no shoulds and shouldn'ts. Ahol nincsen olyan, hogy minek kellene lennie, és minek nem kellene lennie. Where you don't even have to know who you are, nothing. Ahol még arra sincsen szükség, hogy ismerjük magunkat. Semmit se kell tudnunk. So this is our natural state. Ez tehát a természetes állapotunk. This is the natural state of all, of everything. Ez a természetes állapota mindennek. This is something which is here very often overlooked. Ez, ami mindig itt van, és mégis szem elől tévesztjük, nem figyelünk rá eléggé, hogy észrevehessük. And check if you És ellenőrizd le, hogy if you can confirm that inside of your being. Vissza tudod-e igazolni mindezt a lényed legbelsőjében? If you can confirm this space inside of yours. Hogyha vissza tudod-e igazolni ezt a terességet önmagadban? They call it peace which surpasses all understanding. Úgy hívják, hogy a béke, ami meghaladja minden megértést. Feels noble? Yeah? How does it feel? Hogy érzed most? Yeah, good. So it's like seeing the world with an infant's eye, without concepts and everything, just the raw, direct experience. Teljes direkt megtapasztalásként látni, olyan szemmel nézni a világra. Yes. Igen. Thank you. Thank you. Köszönöm. Köszönöm én is neked. Igazából, amiről eddig beszéltél, az tapasztalati szinten tapasztalom, tehát hogy magatudatosság vagyok. That you are speaking about, I experience it through experiences. Ami soha nem változott, tehát mindig volt, 6 éves koromban is az volt, ezen az ajtón is az volt. When I was 6 years old, also when I stepped in at this door today, it's the same. És ugye ebből a tudatosságból gondolatok merülnek. In this consciousness, thoughts are rising and disappearing. Illetve érzelmek jönnek fel. Also the same with the emotions, they come and go. És közben tudatában vagyok ezeknek, és tudatában vagyok annak is, hogy tudatában vagyok. And I'm also conscious of being conscious of all these. Igazából a tudatosságot akkor ismertem föl, amikor 2001-ben teljesen leállt az elmém. Consciousness first when was it? 2001? 2001, igen. In 2001 when my mind totally stopped. És ebből a csendben felismertem mindent. In this silence I recognize all.
addig nem tudtam, az elmém eltakarta. Before that, it was impossible for me to see because my mind shaded it. It was covered it. És igazából nincs is kérdéseim, mert basically, jönnek, mennek, I don't really have questions. De these things are coming and going. De volt egy olyan tapasztalatom is, but I also had an experience. Túléptem a létezés és a nem létezési kettőséggel, és megtapasztaltam, hogy stepping through the ami vagyok, existence and non-existence, and experience that what I really am. Az túl a létezés és a nem létezés kettőségén szavakkal nem ismerhető, nem leírható. It's over the duality of existence and non-existence. One second, I'm lost. Can you? Yeah, because I didn't hear. That he's telling that between the existence and non-existence, that this is over it. And this is what? Over the duality of existence and non-existence. Még ott, tehát totálnak a tudatosságnak, de amit még megtapasztaltam, hogy még ezen is túlléptem, és onnan jöttem vissza maga a tudatosságba. But then from here I came back to the consciousness. Okay. Most eljöttem, és tudom miért. This came out. I don't even know why I'm saying now this. And you feel content? Elégedettnek érzed magad most? Most jelen pillanatban... In this moment? Igen. Különben általában mindig elégedett vagyok azzal, ami van. Otherwise I'm usually content with what is. Vannak negatív érzelmek, amik fejlődnek a félelmek. Of course there are fears and negative emotions. A tudat terében hagyom lenni. And then I just let them be in the field of the consciousness. Egy idő után feloldódnak. And at one point they just melt. They just. Most például a úriemberrel kapcsolatban, hogy nem még volt egy a úriember, yeah, we have to. I think we need because I have hard to concentrate for me now. Nitya. Nagyon hangos. Yeah, it's hard for me to concentrate. Tehát úriember beszélt a félelmeiről, és pont, the gentleman was talking about the fears. Nekem is kb. Egy hete volt, ugye nagyon erős félelmek jöttek föl. For a week now that very strong fears were coming up. És in your life, yeah? Az életedben, ugye? Igen, reggel, amikor fölkeltem, the same as the gentleman said in the mornings. When I wake up, this very strong fear was coming in the awakening. Also the shaking and the emotions. És hagytam az egészet lenni, és belemélyedtem. I just let everything just be, and I just deepened into it. Valami szerencse folytál, lementem az aljáról, és megtapasztaltam. For some fortune, I just went down to the bottom, gyökerét, and I could experience the root of the fear of death, of dying. Tehát maga a halálfélelem volt. There was in the root, there was the fear of dying. És voltam a halál közeli állapotban többször ide. I was in before states of close to dying or close near death experiences. De itt teljesen átéreztem a eltűnés, a megszűnés, a félelmét. The fear of just disappearing, of just. Igazából tényleg meg fog halni, és a that I will die. El fog tűnni. And that this body will disappear. Annak ellenére, hogy volt a spirituális felismerésem. Although I had this spiritual insight. Hogy a valódi lényem az halhatatlan. That my real being was never born and cannot die, therefore. Szóval amikor ezt a félelmet teljesen elfogadtam, so when I totally accepted this fear, akkor egyszerűen elpálogott és megszűnt. It just disappeared and stopped. Tehát azt mondom, ezek a félelmek, so I just say these fears when they come, azok esetleg lehet, hogy halálfélelem az oka. Tehát a halálfélelem, the root could be the cause, could be the fear of dying. Legalábbis, személy szerint azt tapasztaltam, hogy a minden félelmem alapja az a halálfélelem volt. My experience was that all root of all fears were basically the fear of dying, of losing life. Yeah, it's possible. And do you feel that you are searching for something, or it's you feel úgy érzed, hogy valamit meg akarsz találni, that it's just collapsed completely? Vagy pedig say the last sentence. Do you have a feeling that you search for something else in this realm of spirituality, or you are done with that? Még keresel valamit, vagy pedig végeztél vele, vagy vannak még kérdéseid, vagy keresel valamit?
Nem mondhatom azt, hogy végeztem. I can't say that I'm finished. Akkor hazudnék. I would lie then if I would say this now. How can I express this? Tehát totál a tudatosságnak, ennek magának a létezésnek. I'm totally aware of existence, of awareness, that I'm aware. De nem vagyok totál, vagy egységélménynek, hogy egy vagyok Istennel. But I'm not aware of being one with God, let's say like this. Okay. With oneness, I can't. So, but do you okay, so we have to slow down a little bit, okay? Picit lassítsunk itt. Do you have some expectation towards that? Vannak elvárásaid ezzel kapcsolatban? How you would feel that you are one with existence? Hogyan fogod érezni magad, amikor a létezéssel egy vagy? Or that you should feel like, you know, we have to slow down to that point. Slow down to that point. Annyira teljes mértékben le kell lassítanunk magunkat, addig a pontig. Really, we have to slow down. Tényleg nagyon le kell lassulni. Slow down. Lelassulni. Okay. Because I can feel that you saw many things and you have clarity about things. Csomó mindenben nagyon tisztán látsz, ezt érzékelem, de most ebben a pillanatban we have to speak with feeling, not with knowing. Most inkább érzésből kell beszélnünk, és with nem feeling more nem with tudásból. Feeling than with knowing. Tehát hogy mit érzünk, inkább erre hagyatkozunk, mint hogy mit tudunk. So guide yourself that way. Vezesd magad ezen az úton, módon. So your first information will be the way you feel, not the way, not what you know about it. Az, hogy hogyan érzékelem ezt, és nem az, hogy mit tudok róla. So check. Ellenőrizd le. Or maybe it's a thought, I don't know. Lehet, hogy ez is csak egy gondolat. If there is some expectation that if you feel oneness, azzal kapcsolatban, hogy hogyan kell érezned azt, hogy az egységet, if you feel oneness, if you feel one with everything. Mikor mindennel egynek érzem magamat, hogy annak hogy kellene kinéznie, vagy hogy kellene érzem magamat. Azt tudom, hogy nem tapasztalom ezt most. All that I know that I'm not experiencing this right now. You are not. Te ezt most nem tapasztalod. Van egy tudattere, ami igazából mondhatnám azt, hogy végtelen, és amiben most a gondolatok megjelennek. Where all the thoughts are arising. Most levalósul az elmém, kicsit nyugodtabb vagyok. Now I'm a bit more calm, my mind is a bit more slow and gives it more space. It's more quiet. So where is oneness in that? What do you expect from that? From this, to feel one with everything. Hogy egynek akarod érezni magadat mindennel. What else you want from that? Mi más szeretnél ettől? Ez meg 96-ban volt, hogy... It was in 96 this. Hogy akkor egy ilyen technikát alkalmaztam, hogy... I was using a technique. Hogy Isten nyilvánul meg rajtam keresztül, bármit csinálok, azt Isten csinálja. God is manifesting through me, and whatever I'm acting, it's act of God through me. But you said it was 96, no? De azt mondtad, ez 96-ban volt. Igen, még előbb volt, ez még előtte volt, igen. That was even before that. Okay, even before 96. Tehát ez még 96 előtt volt. De akkor is volt. But we are interested in this moment, you know. I understand what you say, that something was happening there. Megértem, hogy mi történt a múltadban. But about oneness we can speak now. De a mostról itt is beszélhetünk. About oneness, about this unity which you said you don't feel. Az egységről, az egynek lenni mindennel, amit all nem your érzel most. It's not really necessary most felejtsd el egy pillanatra a múltbeli dolgaidat, amit összegyűjtöttél, amit tudsz, azt most ürítsed ki. It's garbage now. Most really. Akkor dobjuk a szemétbe. It's just a memory. Csak egy memória. Beautiful, egy emlékezés. But memory. Lehet, hogy szép, de akkor is memória. So do you need some special oneness for this? Akkor van valami különleges egység, amihez szükséged van rá most, amire most szükséged van? Igazából most nem érzem semmire szükségét, tehát nem érzem semmi szükséget semmire. I don't feel the need for anything.
anything special, I don't need anything. Good. Ez nagyon jó így. Yeah, I mean, what kind of oneness we could put on top of that? It's just a word, and it's just a part of imagination. Ez csak egy elképzelés. Is it really necessary? Valóban szükség van rá? It can take us on another journey. Ez egy újabb útra invitálok It could. minket. I'm not saying it does for you. Nem feltétlenül számodra, but if you are playing around this word, what you could have else, ezzel a szóval játszadozol, hogy mi más you are setting yourself akkor for a journey, azon veheted észre magad, maybe. hogy újból egy utazásra invitált, és már mész is. Hát igen, nem fogadom azt, ami van igazából. Igen. Yes, because I don't accept what is here and now. Exactly. Igen. Pontosan. So this, igen. It's not here anymore. Really? Ez csak így, már nincs is itt. It will be a burden. Ez csak egy akadály lenne, nem igaz? Even if it was beautiful még akkor is csak it's csodálatos állapotok voltak, vagy megtapasztalások, akadályá válhat. Everything. Minden. Forget everything. This is a moment. Ez itt a pillanatod. This is the only moment ez you az have. egyetlen pillanat, amink van. So I'm taking care of this. Erről gondoskodnom kell? Nem, ez spontán történik. No, everything is just unfolding spontaneously. Yeah, but you know what? We can say it like this, but így we can say it also like this, de passively. Így is mondhatjuk. But everything is happening spontaneously, so okay. It's fine. Spontán módon történik, I'm in the same suffering loop. I'm not saying you do, but very often it's like that. Sokszor így történhet, és egy ugyanilyen szenvedés körbe tud minket belehúzni. Yes, everything is happening spontaneously, but I can be present in that what's happening jelen tudok lenni abban, ami spontánul I történik. can be alive, or I can itt be really élő lenni. In this. Tényleg ebben tudok lenni. Because we can say it like very passively, and nagyon life is boring, or life is bad, or life is it's just conditioning, or az élet csak kondicionáltság. We will start complaining soon. És akkor elkezdünk panaszkodni erre az egészre. Or we are, because if it's happening really spontaneously, tényleg spontán módon I really don't know what I'm gonna say. Nem tudom, hogy mit fogok mondani. I have no clue what I know, semmi because I know nothing. Nincs arról, hogy mit tudok, hiszen nem tudok semmit. So I'm present. Akkor jelen vagyok. Alive. Életteli. This miracle is now. És a csoda most van. This is really miracle. Ez tényleg egy csoda. I don't want to use a memory. Nem akarom használni az emlékezést. I wanna learn. Tanulni akarok. Rácsodálkozni. It's all interesting then. Minden olyan érdekes, nem igaz? Or not, it's not like, okay, I have a belief how life should be. Vagy pedig van egy elképzelésem arról, hogy az életnek hogy kellene kibontakoznia. And I have to apply to this life. És ezt alkalmaznom kell erre az életre is. And I will apply to this life using my previous experiences, for instance. Előző élményeimet felhasználva alkalmazom so my previous ideas. And I want to apply to this life. És alkalmazni akarom erre az életre. I'm gonna jump. Ugrálok, but it's not working. De nem működik. I'm only frustrated. Csak egyre inkább frusztrált leszek. And I can be fed up with spirituality. I can say, oh my God, it doesn't work. Ez nem is működik. I don't like it even. Nem szeretem most már. It could be also like this. Így is történhet. What if I take off this? Expectation, imagination, past, future, jövőt, múltat, mindent kidobunk, elengedünk. All of it. And all my previous experiences as well. És minden előző megtapasztalást is. És egész egyszerűen csak ide megérkezek, az itt és mostba. Not knowing. Anélkül, hogy tudnom kellene bármit is. Because I can only know past. Mert csak a múltat ismerhetném, nem igaz? What I knew a second ago is already egy gone. Másodperccel ezelőtt ismertem, az már nincs itt. I mean, it's all gone. Már nincsen itt. All is gone. Minden elveszett már. Oh, and we are just chasing those ghosts. They are not alive. Üldözzük ezeket a szellemeket, those ghosts, nem is they are not alive, but I'm alive. You are alive. De ezek a szellemek nem élőek, viszont én élő vagyok. Te is élő vagy itt. Just ta-da-down.
I'm just going crazy now. Ez igen. Kezdek megkattanni. What's happening? More life? Mi történik? More life? Ez élőbb? Yes. Igen. I wonder why. És miért? Because mind us is just falling apart and we... Az elmének a dolgait hagytuk It's a pure aliveness in there. És egész egyszerűen megmutatkozhat ez az életteliség. Mind us is just... Az elmének a dolgait hátraadjuk, és csak élettelin itt vagyunk. You want that? Ezt szeretnéd? This is your source. Ez a forrás. The source. A forrása neked és mindennek. Never tired, even when the body is tired. Sosem fáradt el, még akkor is, amikor a test már fáradt. Hát igen, ez mindig ott van. Yes, this is always there. Köszönöm. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. But videót. Úgy kezdném, hogy de. Like this word. Without your presence. Te jelenléted nélkül. Without my holy presence. Az én szent jelenlétem nélkül mindez. Hol is Nothing lenne? is possible. Semmi sem lehetséges enélkül, nem I igaz? don't know how this universe survives Nem without tudom, me, to hogy be ez az honest. univerzum nélkül egyáltalán hogy létezett eddig, nem tudom. How this universe Hát can egyáltalán ez az univerzum, survive without me. hogy tudna nélkülem létezni? But I'm speaking the truth. De én úgy érzem, hogy ez az igazság. Én így érzem. Yeah. Az igazat mondom. I'm saying the truth. So? És akkor? It's easier here? You mean in Így Szatszang like könnyebb this? Szatszangon? Okay. Amikor Szatszangon vagy? Okay. I get it. Megvan, értem. I get it.
Értem, amit mondasz. What to do? Akkor most mit tegyünk ezzel? Shall I stay here forever? Maradjunk itt örökké? You are the master. Te vagy a mester, te mondd meg. Do something, Nitya, with it, okay? Nitya, csinálj valamit, te vagy a mester. And I'm the master. Én egy mester vagyok. This is a big one. Ez komoly. So? És akkor? So you want this to be forever, yeah? Hát azt szeretnéd, hogy ez örökké tartson. Okay. Rendben. Then find it, confirm it. Akkor találd meg, igazold vissza. That this is also your seeing. Hogy te ugyanezt látod. You see from where I see. Te ugyanonnan látsz, ahonnan én látok. And while I'm here, you can use Mindaddig, amíg this. Itt vagyok, használhatod ezt. Erre. Use it also where I'm not. Akkor is használhatod, amikor én nem vagyok being. itt, hogy visszaigazold a saját lényedben mindezt. I mean, what if we have just 5 minutes of life mi van left? akkor, hogyha csak 5 perc lenne hátra az életünkből? We have just 5 minutes of life left. 5 perc lenne az életünkből hátra, ennyi. We would do everything just to, Mindent megtennénk, nem igaz? in this 5 minutes, Ebben az 5 really percben, be present and hogy teljes mértékben jelen lehessünk. and be there really. És hogy tényleg jelen legyünk, legalább ebben az utolsó 5 percben. Or we now have 2 days Most akkor legyen 2 napunk. of Szatszang. 2 nap szatszang. 2 days of focus on 2 nap, amikor arra fókuszáltunk, invisible, ami láthatatlan, not obvious, something which vagy is pedig ami nem normally. nyilvánvaló. I mean, Ami we normál have here 30 people here, esetben and how many people we have in 30 ember Budapest? ül itt, de hányan Or élnek how many people Budapesten, we have in Hungary, in vagy Europe, the world? Magyarországon, vagy Európában, And how vagy many világon. people is inquiring this És subject? hány ember az, aki egyáltalán ezt a Not tárgyat many. megvizsgálja? Nem sokan vannak. Not many. Nem sokan veszik ezt a fáradtságot, hogy But we megvizsgálják. are sitting here and we have De this mi itt weekend. ülünk, és itt van ez az egész hétvégénk And erre. we might intuitively feel, oh my És God, what a intuitív módon relief. érezhetjük, hogy What a milyen blessing, what a felszabadulás relief. és micsoda áldás van benne. So now, shall I say like this, for instance? Tehát akkor Okay, maradjak 2 days, így. I'm inquiring, and 2 then napot vizsgálódom, és utána meg, where is this awareness? utána hova tűnt a tudatosság? I mean, where is it? Hová tűnt a disappeared. tudat? A tudat eltűnt? It disappeared. Eltűnt egész Something is egyszerűen? wrong, probably. Valami valószínűleg nem működhet, mert most nincs itt. Or I use this time which I have Vagy pedig felhasználom ezt az időt arra, amit most and take megadtak, with me wherever I go. és magammal viszem mindenhova, ahol csak ott vagyok. Maybe. Talán. But how? De hogyan? How? Hogyan? Azt kérded? I don't know for tomorrow. Just take care of it always today Nem and tudom, now. hogy holnap I don't hogy know for lesz. Csak tomorrow. azt I mean, tudom, hogy I most can't hogy van. guarantee you nothing. Semmit se tudok neked garantálni a holnapoddal kapcsolatban. Csak azt tudom, I hogy can't most guarantee. van. Semmilyen biztosat vagy garantáltat nem tudok nyújtani. Just be 100% present here, you know. Csak Like use all your legyél jelen focus here itt és most a and clarify fókuszoddal, for yourself és önmagad számára igazold vissza every time. minden egyes alkalommal. But for tomorrow I will not tell you because I don't know. A holnappal kapcsolatban nem tudok mit But if mondani, you mert really nem take tudom, care mi of lesz. now, De a most, always, mindig a you most should be fine. van vagy, akkor rendben leszel.
But sometimes we are lazy later on. De néha elkényelmesedünk a későbbiek van. Igen. And sometimes so I try something, but the mind do it really néha próbálok valamit, yeah, but maybe then when you watch Szatszang or meditation, when you listen to Szatszang or meditation, then you really could just be one-pointed. You do only one thing at one time, you know. So you just watch Szatszang or you listen to meditation, and you do nothing else in that time. Semmi más nem csinálsz az alatt az idő alatt. In the morning and in the evening. Mondjuk a reggel és este szánsz erre időt. And you just do one thing, not that you are doing three things in the same time. No, only when you are meditating or listening to Szatszang, this you give it all your heart. Az egész szíveddel, minden figyelmeddel felé fordulsz. Let's say half an hour mondjuk legyen in the morning and in the evening. Reggel és fél óra este. But full-heartedly. De azt viszont teljes szívedből every day. Odaadással. Maybe. Minden nap például. And when the mind comes, because és amikor az elmem when the mind comes, and I mean, and the practice can be also just a doing, not really. I know it can. I know it can. What do you want from me to say? Mit akarsz hallani tőlem végül? It's up to you. Tőled függ. You know? From who? De ki? I mean, you know. I mean, just see why you feel good here. Lásd, hogy mitől érzed jól magad mondjuk Szatszangon, vagy itt. I don't do anything really. Here. Semmit sem csinálok. And then home you do, so you have the answer. És otthon csinálok valamit. Igen. So then you have an answer. Here I don't do, and at home I do. Otthon megcsinálok. Yes, I use your book and I try to, but I'm very slow, and just sometimes stop. És nagyon lassan, you know, this megállok. This mind tendency, don't worry. I mean, we all have tendencies. Elmetendenciák, ezek mindannyiunknak we all have hajlamaink, tendenciáink. First, when you were coming for Szatszang, you could not understand Szatszang. Now you are sitting in Szatszang here and you feel Szatszang. Vagy, és a Szatszangot átérzed. So already one step further. Már is egy lépéssel mondjuk úgy tovább Do you know the story of... Ismered ezt a történetet? What is the name of the story? Of a fish and the fisherman. A halász és öreg halász és a hal of a goldfish. Története. És az aranyhal története. Ismeritek ezt a történetet? So we are like this fisherman wife. Olyan vagyunk, mint a halásznak a felesége. Szatszangon. I feel so good. I feel nagyon so jól great. érzem magam. Szatszang alatt itt minden rendben van. But I want more. De többet give szeretnék. Me more. Adj még többet, még kérek. Just give me more. Ebből, igen. I have already még this többet. house. It's most quite nice, ez a házam, but just give nem me rossz, more. De akkor most egy nagyobbat kérek. Why I don't have more? I want more. Miért nincsen több? Én többet szeretnék. And another house. És akkor még egy ház. So while we are here and you feel good and amíg itt vagyunk, és jól érezzük magunkat, és mindent rendben találunk, használd fel ezt az időt erre. You mean I don't allow this kind of extra question, for example? So I mean, úgy érted, hogy ne engedjen meg ezeket az extra kérdéseket? Vagy hát ezeket a kéréseket, hogy jaj, akkor még több, hogy akkor hogy lehetne ezt tovább vinni, meg... Okay. Mert hogy ez is... So I shouldn't allow all these extra needs or asking for more, or shall I just allow them or not? I mean... Megengedjem ezeket az extra ilyen when you ask, vágyaimat, hogy többet akarok. Pray to God, and amikor when Istenhez you ask, és amikor kérsz, when you ask, He doesn't listen. Amikor kérsz, Isten valójában nem hallgat meg. In some way. Bizonyos értelemben. Yeah, I experienced that. Igen, ezt megtapasztaltam. Tényleg? That's very good. Ez nagyon jó. Already you made this experiment. I like it. Ez a kísérleten akkor már túl vagy. Beszélek hozzá, de nem hallgat meg. Nem reagál. Or he even gives opposite. The more you complain, the worse it comes. Minél inkább panaszkodtam, és annál inkább még többet ad belőle. Vagy egyáltalán meg se hallgatott, nem adja meg, amit kértem.
Who else? Did you experience something like that or Másnak not? is van ilyen tapasztalása? I did many times. Én nekem sokszor lefolytattam ezt a And I kísérletet. was surprised, like, what? You don't listen to me? És aztán utána csodálkoztam. You don't Nem listen? hallgatsz meg engem? Engem nem? Come on. Na gyerünk I'm már. so spiritual. in Annyira this. spirituális And vagyok. I'm such a good person. És nagyon jó ember And is. you're not listening És to nem is me. figyeltél oda, hogy miket mondtam. Come on. De most tényleg. Then I thought if I would be better, És aztán úgy he voltam would vele, listen. hogyha még jobb ember leszek, akkor And it was meghallgat. completely the opposite. És minél inkább was ebbe az even irányba worse. mentem, annál rosszabb lett. He Tulajdonképpen didn't pont az listen ellentéte at all. volt. Akkor egyáltalán nem hallgatott Zero. meg. Nulla. At some point, even I got upset. Egy bizonyos ponton teljesen I was elkeseredtem, really csalódtam upset. ebben. Teljes csalódás volt. And I'm really happy for these experiences. És nagyon örülök, hogy ezeket a dolgokat Because it megtapasztaltam. made me alive, not passive. Mert It made me életté alive. tettek, megmozdítottak és kimozdítottak a passzívságból. It made me alive. Sokkal életteribb lettem. And it made me to investigate. És rákényszerített, hogy megvizsgáljam valójában. The more I will complain, Hogy minél többet it will be just panaszkodom, worse. annál rosszabb lesz. Just worse and worse and Csak worse. rosszabbodik, Bigger and bigger and bigger depression. Csak növekszik a depresszió. It shouldn't be like this, I know. Nem így kell lennie, tudom. It shouldn't be this, Nem így I kéne, know. hogy legyen, tudom. It should be the opposite. I'm Pont such az a poor, ellenkezőjének I'm kell such lennie. a poor thing. Hát én egy sajnálatra méltó valaki And I vagyok. thought the world will save me. És meg kéne, hogy They will mentsen a see how világ. poor I am. Amikor látják, hogy én milyen elesett But it vagyok, was just the felemelnek. opposite, just De nem. more. Minél inkább láttak az elesettséget, annál inkább lejjebb löktek. And then at some point I looked at myself, Csak egy just bizonyos complaining, Magamra néztem, day egyfolytában and night. panaszkodom, Why this nappal és happened to éjjel. me? It shouldn't happen Miért like történt this, it velem shouldn't ez? Ennek happen nem like így this. kéne, hogy And I woke legyen. up in Ez the nem middle jó of the így. night Az éjszaka közepén is fölébredtem, and I was listening to this voice. és hallgattam ezt a hangot a fejemben. Why Miért én? Give me, I don't Adj nekem, ezt nem Why? szeretem, ezt ne csináld. Miért? And then I saw, oh my God, who is listening? És aztán láttam azt is, hogy hoppá, várjunk csak meg, de ki hallgatja ezt? Am I that what I hear? Én az vagyok, amit hallok? Am I that complaining voice? Én ez a panaszkodó hang vagyok? There has to be something else what's listening to this voice. Kell, hogy legyen még valami, hiszen képes vagyok hallani ezt a hangot, ami panaszkodik There has to egyfolytában. be something else which listening to myself talking, Kell lennie még feeling and valaminak, everything. ami hallja azt, hogy én hogyan érzek, milyen hangokat fejezek ki magamban. Tehát valamin keresztül észlelem mindezt. And then I understood that És akkor this megértettem, complaining voice, it is not me. hogy ez a panaszkodó hang bennem, ez It nem just lehetek can't be én. me. Ez nem lehetek én. There has to be something prior which hears this voice. Valaminek kell lennie, ami megelőzően már itt van, ahhoz, hogy hallhassa ezt a hangot. That what is seen, Az, ami látható, is that the same thing as this what sees? ugyanaz-e, mint az, ami látja őt. So I can see the voice which says, Tehát látom ezt a hangot, ami azt mondja mondjuk, why is it good here and not good here? miért nem jó ez itt, és miért jó ott? What to do? What should I Mit do? csináljak? Mit tehetnék? Mit kellene tennem? It's easy with you, but Persze, it's not vele easy könnyű, without you. de nélküled ez nem könnyű. How to live? Hogyan is élhetnék így? What's witnessing this? Mi az, ami ezt hallja, mindezeket a hangokat?
To who are you talking? You can ask this voice. To whom are you talking? Hogy kihez szólsz, te hang? There has to be something else. Valami másnak is kell itt lennie. And this voice is saying also often. Ez a hang gyakran ismételget, vagy szeret mondani. This voice says, yes. Azt mondja, igen. I see this awareness. Yes. Látom ezt a tudatosságot. Yes, igen, látom. I see it. Én látom. It's obvious. Hát ez nyilvánvaló. It's obvious. Ez nyilvánvaló. And then goes into something else. Again, by this voice. Ugyanezáltal a hangáltal. And we forget what is really the core of it, and we want to follow the voice again. Hogy mi az alapja mindennek, mi áll a legmélyén. És mistakenly again falling into this voice loop. Megyünk megint a csapdájába ennek a hangnak, és inkább a hangot követjük. But one question for me, and before we finish today, one question. Még egy kérdés a részemről nektek. So, if we are sitting like this now, hogyha mondjuk itt ülünk, and if we can really also say, és hogyha azt mondhatjuk, yes, I recognize this awareness. Igen, fölismerem a tudatosságot. Or whatever the room or vagy a termet, vagy ezt a teret. Yeah. Igen. I kind of understand it. Ezt értem. It's kind of clear. Ez tiszta. Megvan. So, tell me. Tehát akkor mondd meg nekem. Is it that you rely on that voice to say that awareness is? Tehát erre a hangra hagyatkozol csupán, hogy ő megmondhassa, hogy azt mondja, hogy igen, ez a tér, ez létezik, mondja a hang, és te erre vársz. Do you really rely on this voice to say that awareness is? Erre hagyatkozol, hogy ez a hang, ez visszaigazolja a tudatosságot? And you can say, yes, it's truth, and then you will go to another igaz, something. És akkor egy újabb dolgba merülsz el? Or, vagy or these statements are happening inside of awareness. Vagy pedig ezek az állítások magában a tudatosságban jelennek meg. So this happening of our mind saying this or that is happening in awareness. Az magában a tudatosságban zajlik le. So what are we? Tehát akkor mik vagyunk mi? Who are we? Mi vagyunk mi? Ki vagyunk mi? Ki vagy te? Are you this voice who is saying, ami ezt vagy azt I'm mondja, in awareness, or I get that, or I don't get that? Én megértettem ezt nem értettem meg. Nem. Yeah. Igen. Then just keep your, akkor csak I don't know what there. Fordítsd a nem tudom midet ide. And when the mind will disappear and say but this, but that, but this, jó, but de that. Ez, de az, de és, then és akkor don't take it seriously. Ne vedd komolyan. Because the mind, the only job is to complain. Az elmének az egyedüli just on this and tulajdonsága, hogy még többet akarok, hogy panaszkodjon, hogy kritizálja a dolgokat. Vidd magadat vissza a gyökérhez, az alapokhoz. It's clear, no? Tiszta, nem? Now I feel this heart center. I think there is. Érzékelem a szívcentert. So there is some feeling, so it's easier vannak, to most könnyebb, recognize that. Hogy felismerjem. Maybe this is it, but. Hogy ez az. I don't understand a word. Egy szót sem értek ebből. A word. Szóval hogy így érzem ezt a feelinget itt, és hogy így könnyű, I feel this sensation az, here. Hogy akkor ez igazolja vissza and most per pillanat, hogy ez az, vagy justifying it that this is it. This is no, again you're talking here in your mind. I mean, I say one thing and you are jumping into the other. You want to go to your mind. Az elmédhez akarsz túlságosan fordulni. Én mondok clear, egy dolgot, de azt mondod, hogy tiszta. But. És utána folytatod, hogy igen, tiszta, de ezt csak hagyd abba. Úgy értem, hogy hagyd abba. Semmit csak kell abba hagynod. Ez csak történik.
Tehát vedd észre, hogy ez így zajlik le. So any comment doesn't need any comment. So I mean, Nincsen but szükség. feel nothing. What? So any comment doesn't need any comment. So I mean. Nincsen szükség értelmezésre, kommentre. I mean, just this. So I mean. Úgy értem, hogy csak ez. Because you don't ask me. I mean, it's a waste of time. You tell to yourself what makes sense. I have no answer for this. Nincsenek választani. I have no answer for this. Magadban vizsgáld meg, és magadban adj választ erre. Te vagy a válasz erre. You see. Te lásd meg. What makes sense and what doesn't make sense. Hogy minek van értelme, I don't know better than you. Én se tudom jobban nálad. See how you feel. Csak egész egyszerűen where you feel more contraction, where you feel less contraction in this nagyobb összeszűkültség, vagy hol van esetleg see what feels lighter, which direction is lighter, which direction is more contraction, melyik more butts. jobban összehúz, melyik szabadabbá so I mean, it's enough. Ez elegendő? It's enough, so I don't want to be more. You don't want what? So when I feel this contraction, so for example, if I this van a beszűkültség, például ez a kérdés, about these things, amiről gondolkodom. Contraction, then az összezsugorít. If I just, I don't care, I don't pedig, ha nem törődöm vele. I mean, if the contraction is super heavy and it's really hard and it's tiring or it's really like repetitive, you can go to psychologists also to talk about it because it might be some memory stuck in the body. Maybe, I don't know. Memóriához kötődik, vagy bármi máshoz. Lehet rajta dolgozni, de csak ha úgy érzed, hogy szükséges. But it means nothing. De valójában semmit se jelent. It means nothing. De végső soron semmit se jelent. I mean, you want to do something with it, or úgy értem, valamit akarsz kezdeni vele, vagy mit szeretnél vele csinálni? Nem csak az, hogy elég az, hogy hogy csak érzem ezt az érzést, amit érzek, úgy értem, hogy... It is enough that I feel this sensation. Szóval ez a visszaigazolás, So this is the proof of... I mean... Minek a visszaigazolás? Minek? Ő is azt kérdezte. Of consciousness. So this is the proof of consciousness. Everything is on this universe is minden a proof ebben az univerzumban bizonyíték a tudatosságnak. Everything. Minden. Everything. Minden. Is consciousness, is a proof of consciousness, is a reflection of consciousness, minden everything. A tudatosság kivetülése, visszatükröződése, minden. Everything, minden. Not only this or this or going from here to there, látjuk, vagy hogy ott vagyunk, vagy ha itt vagyunk, minden az. This is just happening. Ez csak mind történik. Might say that nem tudom ezt felfogni, tehát hogy amit mond itt, nem tudom felfogni. I can't really grasp what you are saying. Good, but this is what my mind is telling me. Yes, akkor ne fogd Okay, then we will continue. Majd folytatjuk innen. Guys, are you alive? Éltek még? Or falling asleep? Alive or falling asleep? Elaludtál, vagy élsz, ébren vagy? All good? Minden oké? Okay? This is what I was speaking about, this, like that we want to have a strategy erről for life. beszéltem, hogy az életre egy stratégiát akarunk készíteni. Everything is fine. Minden rendben van. Perfect. Tökéletes. Or you think something is wrong. Vagy pedig úgy gondolod, hogy valami nincs rendben? Yeah, I mean, why are you why you are making this to yourself right now? Miért műveled ezt just magaddal? Leave it. Ha csak hagyd békén. Engedd leave el. it. There is no right way. Do you believe there is a right Nincsen way? helyes út. Azt hiszed, hogy van egy helyes The út? right way. When we finally gonna be in tuned and amikor like bekapcsolódom, és akkor jó élet vár rám. Always in the future. Always. Mindig a jövőbe vetíti ki. Never this is enough. Never. Sosem elégedett azzal, ami itt és most van.
always on the journey, no? Akkor mindig lehet utazni. In other words, always escaping, always avoiding mindig this az now. elkerülés, mindig a Something crazy. tiszta őrület, okay. Nem igaz? Okay, now I'm not gonna say it. This is first time where I stop myself from saying this. Ezt most nem fogom elmondani, jó? Ez az első alkalom. Just fuck it, you know? Just fuck it. Really. Just, what if we could say to ourselves... Mi az, ha azt mondhatnánk magunknak, hogy csezd meg. I just let go, you know. I just let go. I'm really tired of everything. I'm tired of changing. I'm tired of all of it. Really, I just allow for this to be. Csak megengedem mindennek, hogy legyen, és kész. For this body to be, for this mental to be, for this emotion to be, for everything to be the way it is. Minden, hagyd legyen úgy, ahogy akar, és kész. What if? Mi van akkor, ha ezt megengedem? That you just allow. Csak megengeded. Engedd meg. Do you have this slight idea that it could be possible or not? Van egy parányi esély arra, hogy ezt megenged? Elképzelhető egyáltalán, hogy megengeded? Néha. But it's very freeing, you know. It's really freeing, you know, that, you know, because the spell is in our head now. Mert igazából a varázslata a fejünkben van, csak ott létezik. The spell is only in our head now. Csak az elménkben van valami, amit önmagunkra varázsoltunk. It's like we are doing it to ourselves unconsciously. Olyan, mint hogy a tudattalunk ezt művelnénk magunkkal. You can say to yourself, I'm tired of this, really. De mondhatod azt, really hogy na jó, most már tényleg elegem van, kész, vége. I'm fine. Rendben vagyok, nincs semmi bajom. I'm really fine. Tényleg, minden oké. I know it very well because it was really last thing which came to my mind. Nagyon jól ismerem, mert legutolsóként ugyanilyen dolgok jelentek meg az én fejemben is. Or vagy I didn't have a problem to accept my body, but nem you know what I had? Nem volt problémám, hogy azzal, hogy elfogadjam a testet. I had a lot of spiritual beliefs. De tudod, mi volt az én problémám? From the books I've read. Rengeteg könyvet olvastam, az emberekkel beszéltem, és rengeteg spirituális meggyőződésem volt. I have a lot of this imagination. Rengeteg dolgot elképzeltem, and I projected hogy van. És kivetítettem. That people are in a better position than I am, for instance. Például azt is kivetítettem, hogy az emberek jobb pozícióban vannak, mint például én. And I was looking up at other ideas, ideologies and everything, but never really allowing for myself to be the way it is already. De sosem engedtem meg magamnak, hogy úgy legyek, ahogy vagyok. And with this understanding that I'm not really the body, then not the mind, hogyha én nem ez a test vagyok, és nem meg az elme. It's not my fault. Ez nem is az én gondolatom. This is not my fault, this is not ez nem az én hibám, ez nem a te hibád. Ez csak az univerzum megnyilvánása, az univerzum beszél. So why shall I disagree with the experience which is happening right now? Why shall I complain for that? Nem egyetértenem azzal a dologgal, ami éppen most történik. It's not okay? Miért érzem azt, hogy ez most nincs rendben? This is a really crazy idea in the universe. Things are happening anyways this way. Mindenképpen történnek a dolgok így vagy úgy, és akkor utána megkérdezzük, hogy ez miért így van. This is the craziest thing ever. We can't do anything about it, but yet we think semmit, de mégis megkérdezzük, hogy ez nem jó így. It's bad. So for the end, let's bring we start differently completely. Okay, we do in the end different meditation. A végére akkor valami teljesen más, egy completely different. Egy teljesen különböző meditáció. Feel the body. Érezd a testet. Feel your body. A teljes mértékben érezd át a testedet. Feel it. Minden egyes részét a testednek. You can close your eyes, you can have your eyes open. Nyitva lehet a szemed, vagy csukva, ahogy kényelmes neked.
And check. És ellenőrizd le. Feel this moment. Feel this moment. Érezd át ezt a pillanatot. Feel it. Feel it. Érezzed. Not think about it. Ne Feel gondolkodj róla, érezzed. Go from your head to feelings. Menj át a fejedből az érzésekvel. Don't run away to awareness or anywhere else. Don't do anything. Just feel. Csak egész egyszerűen érezd át, ami van. Is it unacceptable? Elfogadhatatlan? That what you feel. It's really amit unacceptable. Érzel most, el tudod fogadni azt? Check with the feeling. Ellenőrizd le az érzést, de az érzés által és nem gondolkodással. Is it really unbearable? Is it really that hard? Elviselhetetlen? Vagy túl nehéz? By the feeling, judge, not by the thinking. És próbáld meg használni most az értékeléshez az érzékelésedet, az érzéseidet, és ne a gondolkodásodat és a gondolataidat. Yeah, just immerse yourself in feeling. And bodily feeling. Feel your chest, feel your belly, feel your Érezd a arms. hasadat, a karaidat, a mellkasodat, mindent érezzél. And even feel more. És még inkább merülj el benne. Yeah, don't run away anywhere. Ne Just fuss el, feel. sehova se. Csak érezd itt most. And relax into this feeling even more. És pihenj bele ebbe az érzésbe. Még jobban. If you feel that you need to take deeper inhalation, exhalation, Ha just úgy do érzed, it. hogy mélyítened kell a légzésedet, Follow the kilégzést, vagy feeling. belégzést, csak engedj neki. Kövesd az érzéseidet. Very often the mind protects the body from feeling. Nagyon gyakran az elme megóvja And can take you to a testet thinking az right now. érzésből, az érzéstől, és elvisz Not inkább to oda, feel. ahol gondolkodunk, hogy ne érezzünk. Ignore the mind, just feel. De most ne vegyünk tudomást az elméről, csak érezd. And once again, see if it's really unbearable or Lásd azt, hogy ez elviselhetetlen, is it wrong? vagy hogy van-e bele bármi, ami helytelen volna. Is it wrong? Nem helyes ez? And see what harm is happening. És nézd meg, hogy bármi is Really, often the harm even. bántást szenved-e. Van-e bármi, ami sérül? When we don't allow ourselves to feel. Amikor nem engedjük meg magunknak, hogy érezzünk. Because very often on top of that there is thought that there is really something wrong with us. Ott van az a And we gondolat, have to ami ott get bujkál somewhere. bennünk, hogy így nem vagyunk teljesek, nem vagyunk elég this jók, is és just valahol a el kell thought. jutnunk. De vegyük észre, hogy ez csak egy gondolat. And reality maybe is not that hard. És hogy a realitás egyébként nem ilyen nehéz. This moment maybe is not that hard Ez a as the pillanat mind nem biztos projects olyan us. nehéz, mint ahogy azt az elménk próbálja nekünk kivetíteni. And maybe actually everything is all right, everything is És perfect. lehet, hogy minden lehetséges, hogy minden úgy van jól, ahogy van. Minden úgy tökéletes. At least for now. Most bizonyosan így van.
And you can, every time this anxiety comes, you can bring yourself ez a this way. feszültség jön, akkor ránézhetsz ezzel a szemmel. How can we take care of this moment the best? Hogyan tudnánk a legjobban ezt a pillanatot gondozni? How can we take care of our body sometimes? Hogyan tudnánk gondozni a testünket? I can say that for my body, én mondhatom azt, hogy az my én body is testemre, grateful, for instance, hogy where I nagyon give hálás, it some of the relaxation. nagyon hálás az én testem, amikor hagyom, hogy megpihenjen egy picit. Happy sometimes, nagyon boldog olyankor, and I judge it by feeling, és úgy ítélem meg, hogy érzem, hogyha nem erőltetem túl a testemet. Or if I can sit for a moment and just feel, vagy pedig megengedem magam, hogy instead of do, hogy a minden csinálomság közepette, amit tudatosan végzek, csak megengedem, hogy megpihenjen, és mondjuk üljön egy picit. And by that I can judge that everything is all right. Meg tudom vizsgálni azt is, hogy minden rendben van. Mental statement that everything is all right, while my body is not in tune with this, and amikor now our whole being is not in tune in az this. egész lényünk nem kapcsolódik össze ezzel, nem harmonizál vele. It's like, building another world, superficial mind world, another layer. Mint hogyha egy teljesen új világot hoznánk létre, ami csak egy kitaláció. So we can follow the feeling, or we can follow követhetjük the bliss az érzést, vagy pedig követhetjük a gyönyört, vagy pedig annak a örömét, hogy ezt a pillanatot megéljük. Ibolya, how are you feeling, girl? Ibolya, lány. Hogy vagy? Very slight tension here, very slight. Van egy kis feszültség bennem. But I think because of the struggle, because of the erőlködés, volt egyfajta erőlködés. There's some struggle inside of me to understand what you are saying. Yeah, it's okay. I think that is why. It's okay. It feels ez rendben van. Pass because it's too much focus in the mind. I think túlságosan és az elmémre fókuszáltam, talán azért. Ez teljesen elfogadható. It's all okay. Teljesen elfogadható. Are you alive, guys? I'm a bit tired. Fáradtak vagytok? Alive, because it's not finished vagytok, yet. Mert még nincs vége. It's not yet finished. Még nem jött el a vége. We will have another portion of inquiry. Meeting tomorrow. Még egy találkozónk, holnap egész nap. But if something else, akkor megvizsgálhatjuk együtt. Last one wants to share something, valakiben még van valami, amit szeretne megosztani velünk, akkor egész nyugodtan még. Most tenném fel azt a kérdést, amit a konyhában. I would like to ask you the question that I tried to ask you in the kitchen. Sokszor megpihenek így, ahogy most A lot of times I rest like this, as you showed. De lehet, hogy mégis van egy elvárás. But maybe there is still some expectation. Köszönöm. Egyszer csak eljön az a pont, amikor a tudatosság ébred önmagára. Tehát amikor, there's a certain point when awareness realizes itself. Tehát egy nem személyként. Which awareness? Melyik tudatosság? Nem tudom. I don't know. Which? Me neither. Én se, csak azért kérdezem, melyik tudatosság? Amikor már nem személyként érzékelem. When I don't experience myself as a person. Okay. Ennyi? That's all. Van ilyen? Is there something like this? Like the awareness will do what? Mit fog csinálni a tudatosság? Kiébred ebből az álomból. Like okay, I get it now. I get it now. Okay, awareness. Okay. Oh, jó, megvan. Good, big one. Ez megint egy nagy darab. Nagy falat. Where were you all this time? Tell me.
Where were you all this time? Is there gonna happen something like this? Vagy így fog történni, de akkor a tudatosság. That awareness. Az a tudatosság. That awareness will realize itself. Az a tudatosság végre felismeri önmagát fogja megtalálni. Who are you talking about? Kiről beszélsz? That awareness. Arról a tudatosságról. Arról. Will realize itself. Ami képes felismerni önmagát. But who are you talking about? De kiről beszélsz? Are you apart from this dream? Ettől az álomtól kívülálló vagy? Where are you in this? Te hol vagy ebben az egész képben? How is it connected with you? Hogyan kapcsolódik ez veled? Or what's gonna happen after that? Vagy mi fog történni ezután? Ez is egy jó kérdés, When awareness will realize itself, felismeri önmagát, it's a big one. Ez egy nagy dolog. What's gonna happen next? De utána mi fog történni? That's a very good point, actually. Ez egy nagyon jó kérdés. What's gonna happen then? Utána mi lesz? I mean, again, I can be on the journey. Akkor megint utazhatok tovább. There is something good to aspire, actually. Something good? To aspire. Valami jó, amire vágyhatok, amit újból megszerezhetek. You see how the way you describe it? Ahogy leírod. This awareness will realize itself. Ez a tudatosság föl fogja ismerni And where magát. is this all happening? És or ever could be happening? Hol van ez az egész, ahol ez lejátszódhat? Or how you are connected with that? Hogyan lehetséges, hogy te kapcsolódsz ezzel? Because this way it's gonna be just a concepts, no? Ezek csak koncepciók lennének, nem? It's just gonna be concepts. Csak koncepció lenne. I want you to be active. Azt akarom, hogy aktív legyél, élő. I want you to be about you. Azt akarom, I want hogy this to be about you. Te ez rólad szóljon Because valójában, mert ez tényleg te vagy. Because it is. Mert ez csak rólad szól. It's not about some awareness, nem which egy will másik tudatosságról szól, ami egyszer majd fel fogja ismerni magát. Thank you. Köszönöm. This is not so much fun. I mean, it's also fun. You can read a lot of scriptures about it. It's also fun, intellectual fun. Róla, hogy ez is egy intellektuális szórakoztatás. And you too. De van ennél sokkal szórakoztatóbb is, szerintem. Well, it's about you. Amikor rólad szól ez az egész. Kind of. Not imaginary, but kind of nem you. Nem elképzelve, hanem, kind of deeper you. Hanem a mélyebb énedről, mélyebb önvalódról. Kind of. Nagyjából. Kb. And I feel you know what I'm talking about. És úgy érzem, hogy tudjátok, hogy miről beszélek. Intuitively you feel. Intuitív módra érzékelek. It's fun. Egyébként szórakoztató. I mean, do you see my job here? I mean, come on, guys. Do you see my job? Látjátok, hogy mi a feladatom itt? Látjátok, hogy mi a munkám? Yeah. A beautiful life wonder. Maga ez a csodálatos élet. Az élet maga a csoda.
Okay. So. Rendben, akkor. All good? Minden rendben? Okay, so see you soon tomorrow at what, 11? Nem sokára találkozunk 11? holnap. We have meeting? Holnap okay. 11-kor kezdünk. So, nice to sit with you. Köszönöm, hogy itt voltatok velem ma. And we see each other tomorrow. És holnap találkozunk akkor. Thank you.